Sziasztok! Ez a Smart Home Magyarország YouTube csatornája. Mellettem Anikó, én pedig Zoli vagyok. Sziasztok! Ahogy a beköszönő videóban is említettük, folytatjuk a sorozatunkat, amiben megmutatjuk nektek, hogy választhatok biztonságtechnikai rendszert. Az előző részben kitértünk arra a végén, hogy a te példádon keresztül fogjuk bemutatni azt, hogy te hogy választottál riasztórendszert, mit tudott az az eszköz, illetve a mostani tudásoddal választanád-e ugyanazt a riasztórendszert, vagy most már teljesen mást választanál. Meséld el, hogy volt az, amikor egy riasztórendszert felszereltettél? Hát rögtön az elején kezdeném, hogy igazából nem választottam, hiszen nem volt semmilyen ismeretem arra nézve, hogy milyen rendszerek vannak. Tehát ugye kijött klasszikusan a telepítő, és elmondta, hogy ami rendszer telepíteni fog, aminek még gyakorlatilag a nevét se árulta el, valószínűleg nem titok volt, csak nem mondott volna nekem semmit, milyen funkciókat tud nagyjából, illetve hogy én körülbelül hogy élem az életemet, van-e állat, stb. Ilyen kérdéseket tett föl, majd megkezdődtek a klasszikus munkálatok, bevezetékezték a házat klasszikus módon a falakba vésve, és fölkerültek a kiállások. Uh-huh. Nem volt választ, tehát ez nem egy klasszikus választás volt, hogy én miért szeretnék, hanem egy készrendszert kaptam meg bizonyos funkciókkal. Úgy tudom, hogy használtál öntözőrendszert is. Igen. A kérdés az, hogy ez automatizálva volt egyébként, tehát volt valami időzítő, ami ellátta az öntözési funkciókat. Természetesen, igen. Ezt a riasztórendszer kezelte ezt az öntözőrendszert, vagy? Nem, ez egy teljesen más rendszer kezelte, ráadásul egy másik épületben. Uh-huh. Most már, hogy tudod, hogy vannak olyan funkciók, hogy mi magával a riasztórendszerrel meg tudnánk vezérelni az öntözőrendszert, elgondolkodnál azon, hogy ezt a módot választod, vagy maradnál annál a manuális módnál, hogy ugye ott az volt, hogy be volt programozva egy idő, és azzal működött együtt a rendszer, vagy használnád mondjuk az okos riasztónak azt a funkcióját, hogy akár távolról tudod irányítani, például, hogyha esett az eső, akkor kikapcsolod a rendszert, hogy ne öntözzön, vagy időzíteni tudnád, melyik felé mennél el most? Hát ez elég egyértelmű. Nyilván a jövő bemutató megoldások, amik érdekesek és érdekelnek. Egyértelmű a válaszom, hogy egy olyan riasztórendszert választanék, ami egy kicsit komplexebb, hanem teljes mértékben komplexebb, attól függően, hogy milyen igényeim lennének, tehát ma már az igényeim is valószínűleg mások lennének. Ha visszarepülhetnék az időbe ezzel a tudásommal, ami most van a fejembe, egyértelmű, hogy kérdéseket tennék fel, egyértelmű, hogy olyan információkkal rendelkeznék, amikor én várnám a válaszokat, és nem fordítva, hogy egy szakmabeli várja a nem szakmabeli naívtól a választ egy olyanra, amikor még a kérdést se érti. Úgy tudom, hogy volt betörés nálatok. A riasztórendszer az hogy működött a betöréskor? Hát, mert ha már öntözni nem tudtunk vele, mert az egy extra funkció, nézzük a hagyományos vagyonvédelmi szempontokat, hogy riasztott a riasztórendszer. Hát a riasztórendszer az sehogy nem riasztott, mert a bejárati ajtón nyitásérzékelő volt, bent pedig mozgásérzékelők voltak, viszont mivel volt bent egy Golden Retriever kutyus, ezért ugye éjszakára gyakorlatilag csak az a funkció élt, hogy amikor az emeletre fölmentünk, akkor én úgy riasztottam be az alsó szintet, hogy a mozgásérzékelők nem működtek, viszont a nyitásérzékelők az ajtókon, illetve az ablakokon, meg talán a törésérzékelés, remélem jól emlékszem, működött. És a lakásba úgy törtek be, hogy a műanyag ajtót szó szerint berúgták, tehát középen keletkezett egy luk, így aztán semmilyen riasztási funkció nem indult el. Ugye a mozgásérzékelő ki volt kapcsolva a kutya miatt, a nyitás nem valósult meg, így aztán nem indult el a riasztó. A hangrobajra ébredtünk meg, és ahogy ugye mi lementünk és kikapcsoltuk a riasztót, igazából a betörőnek nem volt túl sok ideje sok mindent elvinni, csak amit elért. Tehát a riasztó nem szólalt meg magyarul. Ezért kell kiválasztani egyébként már a riasztórendszer telepítésénél mindenek előtt a telepítőt, mert ez elkerülhető lett volna. Tehát itt két dologról beszélünk most, hogy voltak olyan funkciók, amiket lehetett volna automatizálni akár a riasztórendszerrel, egyéb pluszköltség nélkül, vagy minimális pluszköltséggel. A másik az, hogy maga a riasztórendszer az úgy lett felszerelve, ami hát mondjuk pont nem riasztott a betörőre. Ezek mind, ha a szakmai szempontból a telepítő ezt átgondolja,
olyan érzékelőket rak föl, ami mondjuk rezgés érzékelő is. Mert hogyha arra gondolunk normál helyzetben, hogyha nincs kisállat, és mondjuk aktívá tesszük, ugye a héjvédelmet úgy alkotjuk meg, hogy ne csak a nyitásérzékelők riasszanak, hanem riasszon mondjuk azért egy-két csapda jelleggel, egy-két mozgásérzékelő is, mert mondjuk az emeleten alszotok, a földszinten viszont nem, akkor mondjuk ez a riasztórendszer tudott volna működni. Itt viszont, mivel megkérdezte a telepítő ugyan, hogy van-e kisállat, én azt gondolom, nem csak a kisállat miatt volt inaktív a mozgásérzékelő, hanem azért is, hogy ti ott tudjatok akár cirkulálni, tehát hogyha lejöttök éjszaka, tudjatok mozogni, ne riasszon rátok se a riasztórendszer. Ha viszont ilyen kérdés van, akkor el kell gondolkozni azon, hogy nem elég egy normál nyitásérzékelő, hanem vagy kombinált kell üvegtörésérzékelővel, rezgésérzékelővel, dőlésérzékelővel, mert az az egyetlen egy eszköz, amire a riasztórendszer most támaszkodni fog. Vagy tényleg csapdamódszerekkel kell megoldani azt, hogyha azért valaki bejött az épületünkbe, akkor mondjuk azért legalább egy mozgásérzékelőt megfogja, ne hagyatkozzunk csak a nyitásérzékelőkre, mert egyébként nagyon sok más módon be tudnak hatolni, akár falbontással is. Tehát azért nem jellemző egy lakásnál, pincéknél, raktárépületeknél viszont jellemző, falbontással hatolnak be az épületre, akár úgy is, hogy előzőleg az elkövető bent járt, mert ügyet intézett, vásárolt, körülnézett, látja azt, hogy hol vannak mozgásérzékelők, és választ egy olyan részt, ami úgy ítéli meg, hogy védetlen. Erre azért fel lehet készülni. A következő részekben meg fogjuk majd mutatni példákon keresztül, hogy kerülhettük volna ezt a betörést úgy, hogy a riasztórendszer riasszon rá, meg fogunk kérdezni telepítőt, meg fogunk kérdezni távfelügyeletet, hogy ő mit tanácsol ezzel kapcsolatban, mire figyeljünk oda a riasztórendszer kiválasztásánál és telepítésénél, de Anikó tovább fog besélni még az ő saját tapasztalatairól, el fogja mondani, hogy akkoriban milyen módszerrel tudott kommunikálni a riasztórendszerrel, milyen funkciókat tudott ellátni ez a rendszer, illetve egy mai modern riasztórendszer, hogy képes kommunikálni az okostelefonunkon keresztül, bárhol is járunk a világba velünk, és erre is kitérünk majd a távfelügyeletnél is pontosan, illetve a forgalmazóknál, hogy a meglévő riasztókat esetleg ki lehet egészíteni ilyen berendezésekkel, hogy kommunikáljunk velük, vagy hogy milyen új eszközöket ajánlanak. Tartsatok velünk, a következő részek egyre izgalmasabbak lesznek, már készítjük a távfelügyelettel is az interjút, készítjük a gyártóval, illetve a forgalmazóval is. Elárultam nektek, tényleg izgalmas, érdemes megnézni, sokat meg fogunk belőle tanulni, föl tudunk készülni arra, hogyha riasztó vagy biztonsági rendszert, kamerarendszer szeretnénk, akkor mire figyeljünk oda, milyen lehetőségeink vannak. Sziasztok!